Sziasztok, én Kisnyő 11 vagyok, és itt egy újabb, Master MC Extreme Craftos videó lenne, amiben itt tartom Tutiboti 12. Sziasztok! Hát, jó, és akkor vágjunk bele. Na, mondjuk menjünk egy szigetre. Már kinéztem én egyet, ez a jó kis, ez. Boton. Ez jó lesz. Oh. Botont. Hoppa. Nem játszok olyan sok FPS-sel. Ezt írtjuk, aki a Pokémon ott. Nem. Hova dobáltok engem? Boton! Ha kopsz, akkor inkább ugorjál le. Ajánlom neked, mert ha elkopsz, akkor onnan nem fogsz kijutni. Én leugrottam, aztán És innen? megjavítom a cuccaim. Hát igen, ezen a szerveren ki lehet érni a PvP-s fightjaitokat, tehát itt minden ingyen van. Jó, az Open kívül. Igen, az Open kívül minden ingyen van, de hogyha itt bejöttök ide a spawnházba, akkor itt chesteket kell nyitni, időnként azt. Ja, óránként azt hiszem, ja. Igen, óránként. Jó, hát nekem mondjuk elfogyott most az Open, de... Akkor várjál, megyek, aztán megmutatom, hol van. Jó. Hány dolcsiért kell? Egy dolcsiért, vagy 5 dolcsiért? Hát akkor már egy dolcsér, hogyha van annyiért is. Ah, csak oda nehezebb eljutni. Hol vagy? Gyere, Hát akkor ahova könnyebb eljutni. akkor most megmutatjuk, hol van az egy. Jó, akkor az 5 dolcsiért megyünk, jó? Igen, megmutatjuk az dolcsirat. Oh, ezek a brutál lagok. Na, bocsánat, hogy lóbb leszek, de most nem szeretném, hogy engem is lelökjenek. Várjál, ott mész, jó? Ne a jegesre. Odafigy. Ki ez a Zéda? Azt hiszem. Na. Milyen a neve? Na baszki. Jó. Rásztozod rám, emberke. Hallod, gyere vissza arra. Jár. Várj meg. Na most már megint hoppa. Nézz vissza, nem érdekel, most nem szólítok semmikivel. Videónak legyen is értelme. Na, szóval akkor hol vagy? Ezen a dzsungeles izén. Jó, Szövi, na. Jó, de csak veled, jó? Anyád. Ha megtámadsz, én kinyílok, akkor nem mondom. Szövi? Tényleg? Milyen neve? A tényleges mellett vagy? Aki ninja. Várjál most. Bocsi. Na mindegy. Na gyere! Megtámad gyerek. Nem. Nincs is nála kar. Nincs OP-ja. Gyere, boton. Hol vagy? Itt fönn vagyok, már itt ugrálok. Engem betámadnak, gyerek. Itt bajod van, gyerek? Ugorj fel az indákom. De, mi a... Új már. Jó, na gyere, boton. Adjunk már neki, azt megtámadott. Gyere. Ne! Mi van? Lelökök. Nem. Adj neki, nincs OP, nyugodtan ölheted. Azt mondja, hogy valahol... Nekem sincs is lelök a gyerek. Akkor Akkor megyek vissza mindjárt. CS bevédelek. Vagy hát megpróbálod. Itt is azért vannak áspont killerek rendesen. Hát, meg túlságosan... Van is lóg. Már bocsánat, nem akarok senkit megsérteni, de tényleg van lóg, tehát... ja. Na, mindjárt megyek. Jó. Ezen a szerveren szeretek játszani, mert az olyan... Hát itt... Tisztelt a kivételnek, de nem anyázol, amikor lelöknek. Mert elveszik a cuccot. Hol vagy? Gyere vissza! Ja, látlak, ott vagy. Ja, megy egy gyerek.
Jaj, ne, visszajött ez a Lucky Ninja. A többi. Na, sima almája van. Ne bántsuk, na gyere. Jussunk már ez a rohadt OP-hoz már. Gyere már. Nem baj, ő is megtámadta vele. Siess, jön, segít, itt van a bújtábla. Előttem. Gyere, itt van. Szedjél, vagy vegyél. Vegyél. Ahogy jön vissza a gyerek, ugorjunk le. Megvan az annyi OP, amennyi kell? 64 lökök. Hát, ha kikerül. Szerintem kikerül, ja. 100-ból is kikerül. Lög le! Á, de belaggoltam. Nem, Mész a nyádba, bazd meg. Ki megtámadott volna. Na, visszajössz, vagy már nem? Visszamegyek mindjárt. Akkor még bevédem. De siess, légy szíves, mert nem csak itt akarok kempelni, vagy hát. Mész vissza, Lucky Ninja. Mész vissza, mondom, ennek nincs OP-ja ennek a gyereknek. Na, szóval mivel? Most hát tudom, hogy hol az OP, ezért... És hát mivel ti is tudjátok, hogy hol az OP, ezért most már... Ti is, hogyha eddig nem Jó, tudtátok. Szövi, nem, de most már... De valamivel próbak lettetek, mert azért az OP az egy nem dölt dolog igazából. Hát jó, hogy nagyjából itt mindenki pró ezen szaron, tehát... Hallod, boton? Ha? Megvan a megfelelő OP. Vagy hát a... na. Már tudsz PvP-zni? Igen, mindjárt megyek oda-vissza. De mi a dzsungelre? Aha, vagy kempeljünk valahol máshol. Hát a izébe akarok én, ez a kis Tuki sziget, ez az ilyen miniánság, nincs izé. Vagyok, már. Jó, hoppá, most egyedül hagylak, már csak egy OP van, most veszek ki az. Ender Chester. Egy párat, addig nem nézem, hogy Mindenkinek ez az alapkartja van. hány percnél tart. 7 perc. Hát, hamarosan leállítjuk, mert ez a szarbándikem elvileg csak 10 percet tud felvenni. Tehát, Amúgy nem rossz, mert 720-ba veszi. HD-ba. Nyugi. Mi? Megjött a Superman, vagy... Tehát, és mindenki engem támad. Tudom, most én is lov leszek, mert te is lov vagy, tehát... Tessék. Mindenki. Te vagy? Segítek, mész vissza. Látom, ő is csak lelökni tud, már bocsánat. Ó, ez mi volt? TV kaj. TV, hát koptam. Kopni. Na, mindegy. Még párszor kimegyünk, aztán leállítom a videót már. Hát, de igazából egész jó kis videófelvevő program. Szerintem át fogok váltani Frapsre. Te meghaltál? Nem, csak kijavítom egy kicsit a kuszaimat. Na, azt akartam mondani, hogy szerintem nem érdemes úgy átállni Frapsre, mert Frapsből igazából nincsenek olyan jók, az ilyen pénzes autók. Többivel csak ilyen 5 perceket lehet felvenni. Hát jó, végülis. Bármelyik nem, mert a Fraps az elég sokat, de a bárnékem az jó sok helyet foglal ám. 1 perc, nem tudom hány gigabyte, vagy így. Na, ott vagy még azon a szigeten? Most megyek. Hallod, állítsuk le a videót, mert mindjárt megbeszélt 10 Hát perc. akkor sziasztok! Ugye a csatorna neve... Várjál, gyere ide mellém, ide. Megyek. Gyere ide, ott itt vagyok. Gyorsan köszönjük. Na hát akkor, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok. Iratkozzatok fel.